Üdvözöllek a Profitárhely WordPress oktató videócsomagjának 4. epizódjában, melyben megismertettem veled a médiatár szerepét. Megtudhatod továbbá, hogy milyen alapvető beállításokat rejt, illetve beillesztünk majd képet, videót és galériát is egy cikkbe. Nézzük is meg! A baloldali függőleges menüsávon kattints rá a médiatárra, és rögtön a vezérlőpultjára kerülsz. Itt alapesetben egy üres felület fogad bennünket, így rögtön kattintsunk is az oldal tetején található új hozzáadásra gombra. Ekkor megjelenik egy szaggatott vonallal körbevett terület, ahová akár a fájlkezelőnkből is behúzhatjuk az adott képeket. Vagy akár a fájlok kiválasztása gombbal ugyanezt megtehetjük. A feltöltés befejezésével kattintsunk rá a médiatár gombra, ekkor újra visszakerülünk a vezérlőpultra. Itt lehetőségünk van egyesével módosítani a képeken, kattintsunk is rá az egyikre. Itt megadhatjuk a kép címét, a feliratát, illetve alternatív helyettesítő szöveget, valamint leírást is tehetünk még hozzá. A leírás egyébként a kereső optimalizálás szempontjából fontos, érdemes kitölteni, hogy mit láthatunk a képen. Közvetlenül a kép alatt látható kép szerkesztése gombra kattintva minimálisan módosíthatjuk a már feltöltött képeinket. Ekkor egy új ablak nyílt meg, ahol körbevághatjuk, forgathatjuk, tükrözhetjük, illetve visszavonhatjuk a már elkészített módosításainkat. A képernyő jobb szélén látható beviteli mezők segítségével pedig megadhatjuk a pontos méretét és képarányát is. A mentés gombra kattintva a rendszer létrehozza ezt az új képünket, de megőrzi az eredeti változatot is. Ha nem vagyunk elégedettek a kész képpel, akkor egyrészt a megszakítás gombbal törölhetjük az eddig végrehajtott módosításokat, másrészt pedig a piros színű végleges törlésre kattintva törölhetjük a képet. A médiatár vezérlőpultjára visszatérvén alapesetben rács nézetben láthatjuk feltöltött képeinket. A fenti menüsor segítségével további előnézeti és szűrőfeltételeket állíthatunk be. A könnyebb átláthatóság kedvéért érdemes lista nézetre váltani, mert itt sokkal több információt kapunk a feltöltött képekről. Ilyenkor a képek fölé vitt egér esetén szerkeszthetjük, törölhetjük, illetve megtekinthetjük azokat. A feltöltve oszlop alatt láthatjuk azt is, hogy melyik képeink vannak már leválasztva, azaz melyik képeink nincsenek hozzárendelve tartalomhoz, és melyik igen. A csatolás és leválasztás feliratokra kattintva tehetjük meg ezeket. Egyszerre több kép törléséhez pedig jelöljük be a képek előtt látható jelölő négyzetet, majd a csoportműveletek lenyíló menüpontnál válasszuk ki a végleges törlést, és kattintsunk rá az alkalmaz gombra. Térjünk vissza most egy rövid idő erejéig az oldalakhoz. Válasszunk ki egy korábban létrehozott oldalt, vagy készítsünk egy újat, és kattintsunk a média hozzáadása gombra. Alapesetben a fájlok feltöltése panelt láthatjuk, mi kattintsunk át most a médiatár felületre, itt már láthatjuk a korábban feltöltött képeinket. Akár egy, illetve több képet is hozzáadhatunk, hogyha a Shift gombot nyomva tartjuk. Amennyiben nem szeretnénk ennyi képet hozzáadni, kattintsunk a képek jobb felső szélén látható pipa ikonra. A hozzáadni kívánt képek esetében alul láthatjuk, hogy jelenleg mennyit jelöltünk ki. A jobb oldali panelnél a csatolmány megjelenítési beállítások alatt megadhatjuk, hogy képünk az oldaltartalmához képest milyen illeszkedést kapjon, azaz lehet balra zárt, középre igazított és jobbra zárt. A hivatkozásnál kiválaszthatjuk, hogy a tartalomba illesztett képre kattintás után médiafájlként külön ablakban nyissa meg a képet, csatolmány oldalként, egyedi URL-ként vagy egyik semként, tehát ne legyen kattintható a kép. Végezetül pedig a méretnél adhatjuk meg, hogy a tartalomba bélyekkép, közepes vagy teljes méretben jelenjene meg a képünk. Miután minden beállítást kedvünk szerint alkalmaztunk, ne felejtsük el rákattintani az oldalba illesztés gombra. Amennyiben oldalunkra egy galériát szúrnánk be, kattintsunk a képernyő bal szélén látható galéria létrehozása feliratra. Jelöljünk ki több képet, majd kattintsunk az oldal jobb alsó szélén látható
galéria létrehozása gombra. Egy új felületre érkeztünk, ahol láthatjuk a már hozzáadott képeket. Itt manuálisan is beállíthatjuk a képek sorrendiségét, valamint egy gombnyomásra akár fordított sorrendet is kialakíthatunk. Ha új képet szeretnénk hozzáadni a galériához, kattintsunk a bal oldalon látható Hozzáadás a galériához feliratra. Itt válasszunk ki egy vagy több képet, majd kattintsunk a Galériához hozzáadás gombra. A képernyő jobb oldalán látható Galéria beállítások panel alatt megadhatjuk, hogy képeinkre való kattintás után csatolmányként vagy médiafájlként jelenjenek meg a képek, továbbá beállíthatjuk az elrendezésüket oszlopok szerint, vagy akár a képek méretét is módosíthatjuk. Ha elkészültünk a galériával, kattintsunk a képernyő alján látható Galéria beillesztése gombra. Ekkor az oldal szerkesztési nézetében megjelenik a galériánk, amelyre rákattintva módosíthatjuk, vagy el is törölhetjük azt. Amennyiben pedig YouTube videót szeretnénk beszúrni oldalunkra, másoljuk ki a kívánt videó URL sávját, majd illesszük be oldalunkra. Több dolgunk nincs is vele, mentsük el, vagy publikáljuk oldalunkat. A képek feltöltésénél figyeljünk arra, hogy webre optimalizált verziókat töltsünk fel belőlük. Nagyon fontos, hogy képeink méretét egy olyan küszöb alá csökkentsük, amely még technikailag elfogadható. Minél több nagyméretű és jó minőségű képünk van az oldalunkon, annál valószínűbb, hogy lassítani fogja oldalunkat, ezért érdemes megtalálni az arany középutat, és a webtárhelyre való feltöltés előtt külső szoftverekkel optimalizálni képeinket. Ehhez több ilyen célszoftver is létezik. Én az ingyenes Easy Thumbnails-t ajánlom, mert rendkívül sokoldalú és egyszerre képes több képet átméretezni. Oktató videónk 4. epizódjában elmondtam, hogy mire is jó ez a médiatár. Bemutattam neked, hogy milyen beállításokat rejt, illetve azt is láthattad, hogy hogyan kell képet, galériát és YouTube videót beszúrni. Remélem tetszett ez az adás, hamarosan találkozunk.